A macska. Megtalálja. Értem. Akkor felesleges volt a sok kaját megvenni. Mi van? Ti kajáltatok, még én kergettem a macskát? Pontosabban csak ő kajált, míg mi kergettük a macskát. Én még mindig nem kaptam el, pedig itt van előttem. Mi van? Visszatértem. Na, Naruto! Most megmutatom az új Sexy no Jutsumat. Oh! Konohamaru, én nem vagyok már gyerek. Ez a technika túl gyen. Naruto, Sakura, meg kell küzdenetek valakivel. Az a valaki nem más, mint Kakashi. Mi? Figyeljetek, a feladat egyszerű lesz. 24 órátok van arra, hogy elvegyétek a csengőket. Mintha ez már lett volna feladat. Igen, bíztam Kakashi kreativitásában. Épp ezért már az idefele úton megszereztem őket. Igen, Sakura, fejlődtél. Előre tudtál gondolkodni. Ügyes vagy. Leülhetek? Persze. Döglök, madár. Hol? Byakugan. Tő, tő, tő. Jaj! Aha, de királyok. Minek kisebb kézzel, ha be is rúghatom. Li! Te meg mit csinálsz? Meg fogsz halni. És hát, ez történt. Te hülye vagy, Neji-kun? Hagyjuk. Gyerünk edzeni. Ezért jöttem. Fogadjunk, még mindig nem győzöl. Na majd meglátjuk. Konoha Senpu! Byakugan! Hé, ezt hogyan csinálod? Nem tudom. Biztosan tudni akarod?
Ez meg mi a franc? Ez az a hely. Nem vagyok benne biztos. De Idara, te extrém szőke vagy. Konohamaru. Én már nem vagyok gyerek. Konohamaru. Én már nem vagyok gyerek. Bazd meg! Konohamaru. Én nem vagyok már gyerek. Ez a technika túl gyeng... Konohamaru. Én már nem vagyok gyerek. Ez a technika túl... Kurva anyád!